volt, hol nem volt, hetet 7 országon túl volt egy király, és annak egy igen szép kis leánya. Volt annak a királynak egy virágos kertje, és a kert közepén volt egy akkora fa, hogy az eget érte a teteje. Hát egy napon a király leány kiment a kertbe sétálni. Mikor a fához ért, akkora szél indult, hogy azt hitte, a fa kidől a zsigereiből. A szél fölkapta a leányt, és felvitte a nagyfának a tetejébe. A király kihirdette, hogy ha kerül egy olyan vitéz, aki a leányát lehozza a fa tetejéről, annak adja a leányát és fele királyságát. Jöttek is olyan szép daliás vitézek, mint a szép, gyújtott szálgyertya. De bizony olyan legény nem akadott, aki felbírjon menni arra a fára. Volt a királynak egy kanász fiúcskája, Jánoska volt a neve. Hát amint egy napon kiment a disznókkal az erdőbe, egy kis malac oda megyen hozzá. Jánoska, te hozod le a királylányt? Mit beszélsz, te kis malac? Ilyen hiába valóságokat. Nem beszélek én hiába valóságokat, Jánoska. Csak menj el a királyhoz, és mondd meg neki, hogy... Jánoska még azon este jelentkezett a királynál. No, mi bajod, fiam? Felséges király, ha megengeded, én felmegyek a király kisasszony után a fa tetejébe, és lehozom. Hát, fiam, én megengedem, de csak úgy, ha visszaesel, halljál meg abba a helybe, mert különben megöllek, hogy így erőszakoskodsz velem. Na, felséges király, ha megengeded, vágasd le a bivajtelmet, és csináltass nekem 7 pár pacskert, és a bőréből 7 rend ruhát, és mire az elszakad, akkorra én visszajövök. Jánoska a baltáját belévágta a fába, mászott, mint a macska. A baltát örökké vette ki, és vágta fentebb. Addig ment Jánoska fel, míg el nem érte a leghosszabb ágat. Talpon nem bírt menni, hanem lefeküdt hasslag, s csúszott, mint a hernyó. Mikor odaért a lapiához, akkor talpra állt, és a szemét behunyta, és azt mondta: Szervusz, világ! És ráugrott a levelére, mint egy béka. Hát, Istenem, ittes olyan világ van, mint az alsó földön. Hát, mint jobbra-balra vigyázkodott, egy szózatot hallott. Hol jársz te, Jánoska? Hát, a király kisasszony szólt neki. Téged kereslek, király kisasszony. Jaj, Jánoska, tudod te azt, hogy az én uram a 3 fejű sárkány? Ha megtudná, hogy azért jöttél, hogy hazavigy, azonnal véged volna. Kiment elébe, és bevitte. Jánoska, én téged elbújtatlak, hogy ne találjon meg az uram, mikor hazajön. Először megmondom, ki jött ide, mert erősen ideges, aztán majd előbújtatlak. Egyszer jő a sárkány, de olyan hatalommal, hogy a buzogányát 7 mérföldről előrehajította, s a kapu 2 felé nyílt. Jő B, hát ordítozik. Miféle idegen szag van ide, B? Ki járt itt? Jaj, ne haragudj, édes férjem, az alsó földről jött fel a kanászunk, hogy engem itt szolgáljon. No, majd meglátom, hogy fele kár, amit megettél, vagy egész. No hát ülj le, és egyél velem. Hát evett, és ivott Jánoska. Mikor a sárkány is evett, ivott eleget, kimentek az istállóba. Megmutatta neki a lovait, és hogy mit kell dolgoznia. Hanem a többi lovak közt legbelül a szögletben feküdt egy csikó. Olyan sovány volt, hogy nem tudta szétválasztani a lábait. A többi lovak meg olyan kövérek voltak, hogy rothadtak el a nagy kövérségbe. Azt mondja a sárkány Jánosnak: Tudod-e, János, ezeket itasd, etesd, s pucoljad, de azt a csikót nem kell pucolnod, de nem is kell azt adnod, amit ezeknek, hanem amikor szénát kér, akkor zabot adj, és mikor zabot kér, akkor vizet adj, de egyszer sem szabad azt adnod, amit ő kér. Úgy csinált a legény, ahogy a sárkány parancsolta. Hát egy napon a sárkány elment vadászni, és Jánoska etetett az istállóba. Egyszer megállt a sovány csikó hátánál. Szegény csikó, miért vagy olyan sovány? Nem tudsz innét felkelni, te szegény? Jánoska, látom, jó szíved van. Én tudom, miért jöttél. Ha meghallgatsz engemet, szerencsés leszel. Nézd csak, Jánoska, holnap vasárnap. Most te bémész, mondd meg a király kisasszonynak, hogy az urától valahogy kétszínkedje meg, hol tartja az ő erejét, és akkor te mondd meg nekem. Hát így is lett.
Másnap azt mondja a feleség a sárkánynak: kedvesem, ne menj ma vadászni, én mindig egyedül vagyok. Odahajolt, kezdte sikogatni. Hát, erősen örvendett a sárkány, azt hitte, szereti őt, pedig úgy szerette, mint a trágyát. Kedves férjem, ne tagadd meg tőlem, ha kérdezek valamit. Mit, kedves feleségem, mit akarsz tőlem? Nem akarok én egyebet semmit, csak mondd meg nekem, hol tartod az erődet? Ó, édes feleségem, azt nem tudhatja senki, csak én. Akkor te engemet nem szeretsz igazán. De ahogy nem szeretlek, ha szeretnél, akkor megmondanád nekem. Nézd csak, édes feleségem, ez nagy titokban van, s nem szabad senkinek sem tudnia. Én úgy haltam örökké, hogy mikor egyszer megesküszik az asszony az urával, akkor egy szív s egy lélek legyen. Hát én megmondom, drága feleségem, de senki meg ne tudja. Van az erdőn egy ezüst medve, s minden délkor a patakhoz jár vizet inni. Ha valaki a fejét ketté hasítaná, abból kiugrik egy nyúl, s azt a nyulat, ha valaki lelőné, s a fejét ketté hasítaná, abból kiugrik egy skatuja. Abban van 9 darázs. Az az én erőm. A skatujákat valaki összetörné 2 kővel, s a darazsakat elpusztítja, még annyi erőm se lesz, mint egy beteg légynek. A feleségem megcsókolta, hozott egy kancsó bort, a legerősebből. No, ígyunk a te egészségedre. Megtöltötték a poharat, az ember fel is hajtotta. Az asszony úgy csinált, mintha meginná, s letöltötte a földre. Na, azt mondja az ember, most ígyunk egy pohárval a te egészségedre is. Az ura akkor is megitta, de az asszony letöltötte a mellé. Akkor azt mondja az asszony, most ígyunk egyet a Jánoska egészségére is. Akkor azt is megitták. Látta az asszony, hogy az ura egy kicsit részeg. Kedves férjem, még egyet ígyunk, hogy sokáig éljünk. Azt is megitták, és akkor az ember felborult, mint egy darab fa. Az asszony Jánoskát bélyítta. No, Jánoska, ki tudtam, hol van az ereje? Mindjárt elbeszélte neki, és akkor Jánoska kiment az istállóba, a Csikóhoz, és elmondta neki. Na, Jánoska, erigy, gyújtsál meg egy ölfát, és mikor az elég, hozzál bé nekem vagy 3 sufnyi parazsat. Úgy is tett Jánoska. A Csikó felnyalta a parazsat. Mikor felnyalta, térdre állott. No, most aztán engedj ki engemet az istállóból. Kiengedte. A Csikó mind felnyalta az ölfa parazsát. Tiszta, aranyszőrű paripa lett belőle, s 5 lába lett. Na, Jánoska, most szaladj a pincébe. Fel van akasztva egy aranynyereg, s egy rend aranyruha neked. Öltöz fel hamar, hozd fel a nyerget, s tedd fel a hátamra. S van egy kard felakasztva a szögre, azt is vedd le. Na, úgy estett Jánoska. Mikor odaértek, éppen akkor ivott a medve a patakban, és mikor meglátta ezeket, hát elkezdett bömbölni, s jött nekik. Azt mondja Csikó, ne féljél, János, légy bátor. Mikor aztán a sárkány ereje semmivé vált, azt mondta Csikó, mehetünk haza bátran, nincs már félni tőlük. Hazamentek. A sárkány ott feküdt, ahol le volt esve. Na, János, üljetek fel a hátamra mind a ketten, mert elviszlek. Az öreg király már halálán volt bújában, immár halt meg. Oda ment János. Felséges királyom, elhoztam a lányodat. Itt vagyok, édesapám. Ráborult az édesapjára, sírtak mind a ketten örömükben, de mind a 3-an. Na, fiam János, te vagy mától fogva ennek az országnak a királya, s neked adom a leányomat, az országomat, mindent átadok neked. Elvette János a király leányát, s máig élnek, ha meg nem haltak.